Volt egy pillanat az életemben, amikor már nem tudtam tovább a biztosnak hitt kapaszkodók mögé bújni. Amikor ott álltam az ajtóban, és pontosan tudtam, hogy most vagy elindulok, vagy megint visszalépek. Mert az igazi változás ritkán kényelmes. Nem úgy jön, hogy már nincs bennem bizonytalanság, hanem úgy, hogy remeg a lábam, és mégis meg kell tennem az első mozdulatot. Mert addig könnyű bátornak lenni, amíg csak beszélek róla. Amíg azt mondom, majd egyszer. De van egy pont, ahol a majd egyszer elfogy. Ott már csak az marad, hogy bízom-e magamban annyira, hogy elinduljak. Érdekes, mennyi mindent képes vagyok biztonságnak nevezni. A megszokást, a halogatást, még azt is, ami már régen nem jó nekem, csak egyszerűen ismerős. Aztán egyszer történt valami, ami kívülről talán csak egy ugrásnak látszik, belül viszont sokkal több történt. Egy döntés, egy határátlépés, egy pillanat, amikor végre nem azt kérdeztem, mi van, ha nem sikerül, hanem azt, mi van, ha éppen ez nyitja ki előttem a következő ajtót. És amikor megtörténik, amikor már benne vagyok, rájövök, hogy a félelem nem tűnt el, csak átalakult, jelenlétté és erővé. Lehet, hogy az életben nem mindig repülőből kell kiugrani, hanem elég egy őszinte döntés, egy lépés, amit eddig mindig elhalasztottam. A kérdés tehát nem is az, hogy félek-e, hanem az, hogy megengedem-e magamnak, hogy a félelem mellett is elinduljak. Te mikor érezted utoljára, hogy valamitől féltél, de mégis megtetted?